Gyakorlatilag igen, ez azért érdekes, mert én legalábbis nem láttam másoknál ilyet, ki tudjuk mondani, ki tudjuk vinni, akik annyira érdekel nyilván közönetre. Lehetősége megvolt manapság. Az egyik professzorom azt mondta, nem arról van szó, de azért láthatjuk, hogy valami történik. A cégek képviselete, a napi autókhoz nem tudom, hogy kevés sorszámot fogott ki, hogy ezzel közben leszünk, úgyhogy remélem, hogy fog jönni számot. Lehet közelebb jönni esetleg megnézni a munkát. Ezzel kapcsolatban is volna egy érdekes felvetésem, még mielőtt a nagyszónak idején. Össze lehet hasonlítani a másik felszínnel is, hogyha kombinációt állunk ide. Jobban látjuk, jó, előjelíteni, igen. Tehát nyilván, hogy a kisjárítások kapcsolatban a helyre szépen vannak, annyi, hogy a belemásítják szintesen, és így a társak karokkal szabályozni is. Amikor minél látható, annál nagyobb közöverekkel és a látható tárgosságban kimondottan nagy tárgalatásokat megszoktam a vonulni átférőket, hogy ott van a maximális működésre. Próbáljuk a így, amire nem tudnak el, aztán visszafelé meg szakülni. Közelebb jön, hogy ugye láthatja, hogy itt azért megvan az, amiről beszéltünk. Úgy gondolom, hogy a teljes átszakítás abban a részében, hogy van itt a átszolani, az megtörténhet, jól kitérhető a keverőhatás. A tömörítő hangyaron fordul egy semmi probléma nincsen. Jó, tehát akkor megnézve a tartót, akkor a traktor külsőből kényelmes a hidrolika segítségével tudja szabályozni magát a vigyázzunk itt a védő gyerekek, menjetek arra úgy,
mehetsz, ha kész vagy, tudnak. Előbb mikor hát fogyatom, hogy dolgoznak, tehát nagyon vibratív képességet csapáltak, és úgy néz ki, hogy kibírja elfelejtést nélkül. És hőlepintet elfelejtettek kimosni, hogy teljesen teljes baktériumban mindent a teljes a baktériumban. Fürdésre invitálunk mindenkit, nem kell megijedni, tiszta víz van a tartályban és teljesen új a gép. Itt most igazából a benti bemutató után kicsit folytatnám a mondókámat a gépről. Ez egy 4200 literes permetezőgép, az agromechanika gépek közül a legnagyobb tartály kapacitással bíró gépről van szó, viszont ebbe a típusból a legkisebb szóró kerettel rendelkezik, ez 24 méteres verzió. Ez kimondottan egy ilyen bemutató gép, nagyon le van butítva úgymond minden rajta, viszont nagyon szépen fölöltöztethető a gép. Kicsit majd a nyitásnál vigyázzunk. Azt most a tartályt kicsit hagyjuk, majd arról is beszélni fogok. Szóval bent ott hagytam abba, hogy minden Európai Uniós követelménynek megfelel a masina, 4 darab tartály található rajta, ugye 4200 liter, illetve egy előírásoknak megfelelő 10%-os mosótartály, ami szintén felhasználható permetezésre, bemosótartály, amit le is nyitottam, és hogyha valaki közelebbről érdeklődik a gép után, akkor megtekintheti ezt is belőle, hogy néz ki, illetve van egy kézmosótartály. Tehát ez a 4 tartály, ami kötelező ennél a gépnél. Szerintem akkor indítsunk egy kis tusolást. Ahogy mondtam, a gép egy alapfölszereltségű permetező, mindennel fölöltöztethető, tehát izobuszos rendszerré alakítható, izobuszos kapcsolaton keresztül tud a traktorhoz kapcsolódni, és teljesen automatikus keretszint irányítás. Amit itt látunk, plusz kiegészítőként, hogy a szakaszok, az a 11 szakasz, ami ezen a keretszélességen megtalálható, szakasszűrőkkel van egyedileg ellátva. Hát a minél biztosabb és dugulásmentes permetezés érdekében. Hát itt most szakaszonként nyitott a permetezést, hogy látszódjon az is, hogy hányféle szakaszra oszlik a keret. Oké, úgy gondolom, hogy látványos a szakaszonkénti nyitás is, a keretbillentés is, minden mozgáskoordináció. És ahogy én hallottam, ugye itt minőséganyagválasztás van minden tekintetben, tehát a vázszerkezetnél, a festéstechnológiánál és az összes egyéb más elemnél. Akkor tegyük vissza, és akkor menjünk egy kört, nézzük meg, hogy mennyire jó, mennyire stabil a gép, mennyire játszik, ingadozik a keret, jó? Kivonulunk innen a csapásból, és akkor meglátjuk, hogy megy. Itt jelenleg egy manuális szintezőt használunk,
föl lehet ugyanígy öltöztetni egy hidraulikus, több hidraulikus munkahengerrel csillapított kerettel is a gépet. Nyilván ezt össze lehet kombinálni függesztett géppel, kisebb-nagyobb bontatott gépekkel is. Oké, akkor utolsó előttünk, most jövünk ennek a tőgépnek. Akkor elmondtam tulajdonképp a lényegét, még egyszer azt ismétlem meg, hogy az adagolórendszer teljesen automatikus, ugye sebességen, most mert a traktorhordás sebességenek megfelelően van, fölkalibrálva és aktív mérleggel rendelkezik ez a rendszer, 2 darab mérőfellánya van.